a két bástyafal közötti lukból is lövök egy nagyon szép kilátást a Tráb szigetére, pont valamilyen városra, de mondjuk azért ez a sziklacsúcs se semmi itt mellettünk. Viszont a meghódítandó feladat az itt áll. És hát kérem szépen, amit itt mutatok, az nem más, mint az út. Tehát itt az első piros jelzés, kicsit távolabb, nem tudom mennyire látszik a második, és így megy föl. Egyenlőre még ilyen törpe fenyő bonzályok között. Mikor először itt jártunk, akkor itt el is tévesztettük az irányt, ugyanis azt gondoltuk, hogy most milyen jó, egy kicsit lefele megyünk arra, de nem. Az út az cselesen itt vezet el, a szikla kiszögellés alatt. Egész pontosan. Így. Eha. Nem én vagyok túlsúlyos, a hátizsák akad be. No, hát azt hiszem, hogy innentől kezdődik az igazi játszótér. És hát reméljük, hogy a játszótéren csak mászóka van, és a csúszdát nem próbáljuk ki. Huha, hát nem semmi. Ez a sziklafal itt mellettünk. És bizony, ennél még sokkal többet kell mászni. Szóval eddig az út volt, amilyen volt, most jön a vastagja. Kérem szépen, ez a sziklás, omladékos fal, ez itt a turista ösvény. Hogyha jól megnézzük, vagy rá is lesz közelítve, ott van a következő jelzés, ott a piros kör, viszont a ösvény teteje annál a sziklánál van. Tehát ez így nagyjából, persze nyilván azért lesz benne itt-ott egy kis szerpentin, de itt kell fölmászni. Ez egy nagyjából egy olyan 80-100 méter szintkülönbség itt előttünk. Az előbb azért egy picit túl dramatizáltam a dolgot, tehát igazából így az amfiteátrum oldalán megy végig az ösvény, de való igaz, hogy ott a vége. És így azért a vonalvezetés, tehát itt látszik a következő jelzés, ott van, majd aztán ott, és innen nézve már nem is olyan félelmetes. Tehát teljesíthető ez, csak azért észnél kell lenni. Oda kell figyelni. De amúgy nem tudom, szerintem Magyarországon nincs ilyen táj, mint ez. És hát azért van mit dolgozni, szóval tényleg ez 4 kézlábmászás. Hát amint látszik, ez is gyerekjáték. A háttérben pedig még mindig a hihetetlenül gyönyörű panoráma. Szóval az előbb ott a 3 szeletből álló nagy szikla tövében, ott talán látszik is még a turistajelzés, onnan filmeztem ezt a jelzést itt, és igazából nem itt jöttünk föl, hanem úgy szépen így körbe. De azért nem semmi ez a kőszikla itt. Ugye? Igazából nagyon szívesen megmásznám, csak egyrészt tilos, másrészt meg azért egy kicsit félek így, hogy ennyire egyedül vagyunk itt. Ha bármi történik, akkor azért innen elég nehéz visszavánszorogni a parkolóba. Na hát itt viszont már nem lehet elkerülni a mászást, ugyanis itt ténylegesen így fog majd vezetni az út. Szóval, hogy az út lejtésszöge félelmetesnek tűnjön, innen filmezem. Ugye én már fönn vagyok, alattunk ez a omladékos féldolina. Ott a messzeségben az a meteorológiai mérőeszköz, talán látszik. És hát még mindig látszik, hogy a jelzések itt szépen egyenesen torony iránt vezetnek fölfelé
Úgyhogy mindig izgi. Következő szusszanásnyi pihenő. Ugye itt már mindenki ki van teljesen. Jó, persze igazából nem. És ott látszik ez a füves hegy, arra másztunk föl, majd itt a másik oldalán ereszkedtünk, egész addig a tisztásig. Ott talán még mindig látszik ez a meteorológiai mérő micsoda. Majd aztán itt jöttünk föl a kőfolyáson. És még mindig nem vagyunk a tetején, de most már azért csúcstámadás következik. Közben itt egy ilyen morcosabb felhő került fölénk, úgyhogy most nem süt a nap, és ezért elég hűvös is lett. Ugye a mászáshoz ez nem is olyan nagy baj, mert azért elég izzasztó ez a hegyoldal. Fú. Csúcstámadás következik. Itt az utolsó nehézség az úton. Ezt a félkürtőt kell kimászni. Afölött már nagyjából a csúcs van. Ide mondjuk el kellene egy létra, de megoldjuk anélkül. Mondjuk nem tudom, hogy mennyire lehet ezt megkerülni. Ez a borókás, ez itt nagyon egészen a falig húzódik. De valószínűleg nagyon kényelmetlen benne járni. Tehát inkább mászunk. Innen már húznak. Kicsi kápánokkal. Húzás nélkül is. Jó. Mégse? Húzzam. Nos, hát sikerült, fölmásztunk a kürtőn, és most direkt nem mutat a körpanorámát, mert a csúcs itt van előttünk, most már olyan 30 métert kell mászni csak szintben, és majd onnan lesz körpanoráma, de onnan aztán igazi lesz. Nos, hát hegycsúcs hivatalosan megmászva, ez a Balinovac, 1601 méter. Itt van egy ilyen kis matricás akármi, mindegy, alulról lyukas, és az ígért körpanoráma. Nos, hát kérem szépen, kezdjük az Adriával. Ugye ott van Krk, a két kicsi, sőt még valami hajó is megy ott éppen át az egyik szigetről a másikra. Ez pedig Ráb-sziget, és ott egész messze az a nagyon hosszú, addig tart, hát én még szabad szemmel is alig látom, de az Pag. Úgyhogy innen tényleg térképet állj, de hát ez azért nem akármilyen térkép, szóval ez nagyon szép. Alattunk pedig itt a tengerparti hegyek, ugye ahogy egyre nagyobb és nagyobb csúcsok, és a növényzet is azért látszik, hogy változik, ott kezdetben ez a mafiabozótos, ilyen félsivatagos, sőt akár teljesen sivatagos kopárdombok, aztán már ilyen középhegység, és végül itt vagyunk a Magashegységen, ahol vannak ilyen mezőhavasok is, persze sziklakibúvással, ugye az, ahol az előbb jöttünk, itt szemben, most már látok is rajta mozgást, tehát lassan éledeznek a turisták, és követnek minket szép lassan itt az úton. Illetve itt, ami a panorámát uralja most, ez a környék, azt hiszem egyik legmagasabb csúcsa, a Veliki Zavizsán. Ugye ez 1601 méter volt, tehát azért látszik, hogy ez még mindig magasabb. Majd ott a tetején megmondom, hogy pontosan mennyi. Már csak azért is, hogy az érdeklődést fenntartsam, és tovább csigázzam. Ott pedig a messzeségben valamelyik, én nem mernék megesküdni, hogy melyik, talán amelyik most pont így bele fog burkolózni a felhőbe, az a Kúpos, az a Gromovác. Ugye, hogyha valaki megnézte a
rögzítse a stázás videónkat, akkor abban azt hódítjuk meg, az 1675 méter magas volt, és onnan, ugye akkor mondtam, hogy ide lehet látni ezekre a hegyekre, egész pontosan erre. No, kicsit lejjebb fogunk menni, mert valószínűleg most technikai szünet következik, mégpedig ebéd. És itt azért egy kicsit túl szeles az időjárás, tehát valami szélvédett zugot próbálunk itt keresni. Az idő azért így nagyjából olyan morcosba váltott, nagyon gyorsan vonulnak a felhők, tehát azért még van kilátás gyönyörűen tiszta égre. Azért, hogy a felhők meg a tenger tükör találkozik, ez leírhatatlan élmény, ezt látni. Kapacitálom önöket, hogy jöjjenek és nézzék meg élőben is, nem semmi. A lefelé vezető ösvény azért kicsit rosszabb, mint a fölfelé vezető, ilyen apró köves kőfolyásos cucc, és hát még mindig a szeles oldalon vagyunk sajnos. Viszont most már látszik némi mozgás azért az ösvényen, tehát itt kell majd lemenni, itt a két sziklafal között, és hát látszik, hogy a lombhullató erdők alant, azok milyen gyönyörű szép színekben pompáznak. Itt azért nagyon magasan vagyunk, tehát a természet egy kicsit előrébb van, mint mondjuk nálunk Magyarországon novemberben, vagy október közepén. Úgyhogy itt már nagyon szép színes minden. Hát amint látom, fölfele se könnyű ez a kőfolyásmászás, mert az elég sokat állnak. De nekem elhihetik, hogy lefelé is azért nem kihívásmentes, ugyanis ilyen helyen lehet nagyokat zakózni, aminek aztán hónapokra terjedő következményei vannak. Úgyhogy ezt elkerülendő. Most inkább nem filmezek, hanem odafigyelek a szikra. Lekushattam ide a szikla mellé, és akkor mutatok egy ilyen félkört. Ugye onnan jöttünk, és itt van mellettünk ez a gyönyörű nagy sziklafal, és ahol ott mozognak lenne a turisták, oda kell menni, majd itt az erdőben lesz egy erősen ereszkedő ösvény, ami után majd arról a falról hódítjuk meg a szemközti csúcsot. Tehát valószínűleg sokkal logikusabb lenne így torony iránt menni ezen a gerincen, de valami miatt nem oda jelölték ki a turistaösvényt, ami azt jelenti, hogy egy kicsit többet kell dolgozni. És az ebéd is valahol ott lent lesz majd a nyerekben, mert itt hiába vagyunk azért nagyjából a sziklafal alatt, nem igazán véd meg a széltől. A szél ugyanis ilyen irányban fúj, tehát azért valahogy csak be tud is szűrődni. Úgyhogy ha egy lekushadok, akkor azért nem annyira, de ahogy fölállok, akkor ugye hallatszik, ugye? Rögtön magához tér. Most hát ahogy látom itt a fölfelé igyekvőkből, azért ez az oldal sem piskóta, úgyhogy van mit melózni rajta. Kicsit lejjebb értünk már, itt ez a előbbi hatalmas szikla fölöttünk tornyosul. Elhalt a fölfelé kapaszkodók fújtatása is, és hamarosan itt a sziklakert alján leszünk, és még valahol arra fogunk majd beficcenni a két hegy közé. Itt ilyen egészen cserje szintre, cserje méretűre fogytak a bükkfák. Ezek itt bükkfák ugyanis itt előttünk. Most én pedig googolok, úgyhogy igazából a méretük az így satszolható meg jobban. Viszont a színük az valami hihetetlenül gyönyörű. Nem is szólva a háttérben ezekről az erősen erodált és olyan fantasztikus alakzatokat mutató mészkősziklákkal. Szóval nem semmi a kilátás. Beérkeztünk a varázserdőbe, ahol már szerencsére nem fúj a szél. Itt ejtettük meg a technikai szünetet, és
Eközben vettem észre, hogy ez valamilyen botanikai tanösvénynek is egyúttal helyet ad ez az erdő. Itt a Mercurialis perennisnek kéne állnia. Hát nem tudom, ez a mélyvelő növény, a perennis szó az azt jelenti. Itt ebből már csak a töredékek vannak meg. Viszont úgy látszik, hogy szépen föl van itt minden címkézve. Az erdő pedig bükkerdő. Csak, itt is valami. Csak mivel gondolom nagyon sekély a talaj, ezért a fák nem tudnak igazán nagyra nőni. Hogy mitől ilyen gircses-görcsösek, azt nem tudom, lehet, hogy a széljárás miatt ilyen. Vagy pedig az egymással való versengés talán. De nagyon érdekes, ilyet sem nagyon lehet látni Magyarországon. Azért ilyesmi van, mert például mondjuk a Naszály tetején is hasonló erdő van, de annak talán a kiterjedése egy kicsit kisebb. Ha itt elmegyek a nagykő mellett, akkor látszik, hogy akár még félelmetesnek is lehet mondani. Valamilyen okból mindig a Mercurialis perennisnek a táblája maradt meg éppen. Még mindig a bükkerdőben vagyunk, és erősen ereszkedünk lefelé. Ugye lehet, hogy az előtt, amikor azt mondtam, hogy a túra legmélyebb pontján vagyunk, az nem felelt meg a valóságnak, mert ez most fog következni. Itt van még egy névtábla, Sorbusaria. Csak közben ugye megint ilyen sziklák között kell ereszkedni. Persze most ez az ösvény ez nagyon, nagyon szeliden és lépcsőzetesen mászik lefelé, úgyhogy igazából élvezetes is ez a lemászás. A bükkök pedig nem tudom, lehet, hogy valaki félelmetesnek gondolná, mint hogy az előbb sugalltam ezt, de szerintem nagyon pofásan néznek ki, főleg ilyen színes őszi ruhában. Igazából csak egy patak csörgedezése hiányzik a háttérből. De hát az sajnos nem lesz. Ez egy nagyon száraz túra, tehát itt is érvényes az, hogy az összes vizet, igen, itt van egy ilyen kis sziklajuk, tehát az összes vizet azt magunkkal kell hozzuk. Se útközben, igazából a túra elején sincs vízvételezési lehetőség, tehát már a szállásról kell úgy indulni, hogy föl vagyunk tankolva. Úgy látszik, hogy ilyen pihenők is voltak néha, vagy hát nem tudom, ez minek a romja, de minden esetre már semmilyen funkciót nem tölt be, sajnos, és hát úgy látszik, hogy itt nem pótolnak mindent olyan promptul, mint a Plitvicei Nemzeti Parkban. Nos hát becsszóra nem puskáztam, és tényleg varázserdőnek hívják ezt az erdőt. Egy ilyen tanösvénytábla tájékoztat arról, hogy a bükkfa az a Horvátországban egyik leggyakoribb fafaj, és hogy 100 és 1500 méter közötti tengerszint fölötti magasságban mindenhol megtalálható. Hát mondjuk ezt azért tudjuk, Magyarországon is nagyjából így van, viszont ott azért úgy méretben is egy kicsit daliásabbak a fák. Bár azért itt is van igazi, óriásira növő bükkerdő, szóval ez most tényleg csak egy ilyen varázs valami. És hát megvan a maga varázsa szerintem. A Csodavárban tapasztalt érdekesség, ugye a Csodavár a Bihar-hegységben van, és egy ilyen óriási nagy dolina. Tehát itt is megtapasztalhatjuk ugyanazt, mint ott, hogy a fenyőfák, amik általában magasabban szoktak nőni, mint a lombhullatók, mégis itt vannak a dolina alján,
itt is körülöttünk, míg fölfelé, ha nézünk, és hogyha még látnánk is valamit a fenyőrtől, de mindegy, tehát eddig bükkerdőben ereszkedtünk, ugye? Itt is látszik, hogy még a bükkök feljebb vannak. Tehát ők vannak magasabban. Úgyhogy itt valószínűleg a klimatikus, ilyen mikroklimatikus viszonyok azok fordítva vannak, és a magasabb helyen van a meleg, még itt valahogy meg tud gyűlni a hideg levegő, ami inkább a fenyveseknek kedvez. Közben ott egy 12-15 fős társaság igyekszik fölfelé. Nos, hát reméljük, hogy nem a Veliki Zavizsánra, mert ha igen, akkor innentől tumultuózus jelentek várhatóak. A hegy maga pedig itt van előttünk most már, viszont sajnos nekünk még úgy arra el kell kerülni, és valahol onnan lesz majd a följárat. Itt a szikla, meg a másik sziklás csúcs között, itt az erdőben.